Sziasztok! Ebben a videóban meg fogom mutatni, hogyan töltsétek le a Windows 7 Professional 32 bitet. Először is írjátok a Google-be, hogy kickasz.to. És mutatom. ...355. Jó. Akkor ide is írhatjátok. Ebből. És nyomtok egy Entert. Vágok is. És akkor írjátok be, hogy Windows 7 Professional 32 bit. És ki fogja nektek adni. Vagy azt a 7,7 GB töltitek, vagy töltitek ezt, mert ez nagyon jó, nem kell hozzá széria, nem kell hozzá termékkulcs, ISO file, van Activator, könnyű kiírni, mint azt tudjátok mindannyian, ISO bannerrel kell kiírni. Közben elindítom töltésbe. Na jó van. Majd folytatom a második részeit. Ez az első, na, sziasztok!